Sok szeretettel köszöntöm mindnyájukat, legfőképpen Katalin nevű vendégeinket. Örülök, hogy ilyen szép számmal megjelentek. Már évekkel ezelőtt megfogalmazódott bennünk az a gondolat, hogy megrendezzük a bált. Viszont az elmúlt 2 év megerősített bennünket abban, hogy létre is hozzuk. Bízom benne, hogy a mai estén hagyományt teremtünk. Az őszi jeles napok közül a Katalinnak az utolsó, amikor még megengedett a vigasság. Tehát nincs más dolgom, mint hogy azt kívánjam önöknek, érezzék jól magukat ma este. Egyben engedjék meg, hogy bemutassam önöknek a bálvédnök asszonyát, Pagonyi Katalint. A hétköznapok problémáit már nem együtt oldjuk meg, sajnos, mert a napjait már nagymamai teendői töltik ki, de örömeinkben mindig velünk van. Fogadják szeretettel! Nagyon sok szeretettel köszöntök minden vendéget, kedves kollégáimat és a megjelenteket. Hát, ide kerültem, igen, mint Katalin, de hadd mondjam el azt, hogy lehet, hogy ez az utolsó jeles nap, de a báli szezonnak viszont a nyitója a Katalin. És a naptárt, ha jól megnézik, 2 Katalint is találnak. A november 25-i az Alexandriai Szent Katalinnak az ünnepe, az április végi pedig a szénai. Hát én a novemberit jobban szeretem, a tavaszi sem csúnya, és a névnek 2 jelentése is van, korona vagy tiszta. Hát kérem szépen lehet választani, tiszta korona vagy koronás tisztaság. Jó mulatást kívánok mindenkinek, érezzék jól magukat. Köszönöm szépen. És akkor az első alapítványi bált megnyitom.
mondták.